Sziasztok! Ez a csatornám nyitó videója, úgy gondoltam, hogy egy Sony Vegas tutoriállal nyitom a csatornámat. Megmutatom, hogy kell egy videót, amit elkészítettünk, lerenderelni. Rámegyünk a Openre, erre a kis mappára, megnyitjuk a videót, amit szeretnénk. Én most nem szerkesztettem, kiválasztottam egy videót, abból egy kicsi részt kiválasztok, ide rakom, és a videót, amit megszerkesztettünk, kijelöljük, és rámegyünk a Render S-re, és rá kell menni a Windows Media videóra, VMW, itt kiválaszthatjuk, hogy milyen legyen, 720, 1080, én most 720-ra megyek. Itt most ennél itt be tudjuk állítani, hogy hova mentse. Én a asztalra mentem. Itt a nevét, jó, ez jó név most, oké. Megvárjuk, amíg lerenderel. Addig elmondom, hogy a csatornámon tutoriál, gameplay és montage lesz. Montage az MV3 vagy Black Ops 2 lesz. Lehet, hogy nem minden nap tudok felrakni videót, de lehet, hogy egy nap több videót is rakok fel. És a következő videóm ugyanígy egy Sony Vegas tutorial lesz, ahol a lassítást, illetve a gyorsítást mutatom be. És még lehet, hogy Boldival lesz egy közös videónk. Remélem. De lehet, hogy nem. Az Open Folder az azt jelenti, hogy megnyitja, ahova mentette, az Open pedig a videót nyitja meg. Majd az Openre megyek. Mindjárt lerenderel. Oké. Jó, és akkor rámegyünk az Openre. Mindjárt megnyitja, vagy nem mindjárt. Na, megnyitotta. És akkor itt van a videó. És itt van a megnyitott videó. Itt van. És akkor ez a videó, ezt rendereltük le. Untitled néven, ugye én azon a néven. És ennyi volna. Köszönöm, hogy megnézted. Hello!